Sziasztok! Lélektársaknak nézzük meg, hogy hogy áll az ő kapcsolatuk. Amint tudjátok, a lélektársak az én értelmezésem szerint bárki lehet, férfi, nő, nő, férfi. Itt ezek a jelölők bárkit jelölhetnek, azt ti döntsétek el, hogy ki kit jelent. Én őt férfinek, őt nőnek fogom nevezni, de ha nálatok ez másképp van, akkor kérlek helyettesítsétek be, úgy, ahogy szeretnétek, és hozzá is kezdünk. Megnézzük, hogy áll az ő jelenlegi kapcsolatuk, mit lehet tudni erről a lélektársi kapcsolatról. 2 kérek a férfi részéről, hogyan áll ez a kapcsolat, és 2 a férfi részéről kérek, hogy hogyan áll. És még egyet. Hopp. Ó. Ezt ide teszem, majd megnézzük, hogy kell-e. Mert hogy ő kirepült. És 2 a nő részéről. Hát úgy látom, hogy a férfi úgy érzi, hogy vagy az ő részéről ez egy szenvedélyes kapcsolódás, amiben a felszínes örömök dominálnak. A nő részéről pedig olyan, minthogyha egy munkával összekapcsolható kapcsolat lenne, vagy pedig egy olyan kapcsolat, ahol a társak, a lelkitársak nincsenek egymás közelében, vagy nincsen köztük jelenleg ilyen élő kapcsolat. És megnézzük, hogy mi kívánkozott ki. Hát, ugye itt arról beszéltek a lapok, hogy itt egy ilyen felszínes, szenvedélyes kapcsolódás, de titokban, a háttérben azért ott van a mélységesen mély elkötelezett szerelem is, ami még idejött. De akkor megnézzük, hogy mit jelent itt a szerencsétlenség. Akkor most erre kérdezek rá, hogy a férfi részéről mit jelent a szerencsétlenség. Mit tudhatunk meg erről bővebben? Ahogy rakom ki, az jön itt közben, hogy ő ezt nem akarja elismerni. Tehát ami itt kijött, az hát olyan plusz adalék, amit a férfi nem akar elismerni, és tulajdonképpen amíg kijöttek lapok, ezt támasztják alá, hogy ez a találkozás, a párnak a találkozása, ennek a lelkitársnak, kapcsolódnak a találkozása az nem is olyan nagy dolog. Tehát, hogy a férfi részéről ez el van bagatelizálva, ez az egész kapcsolat. Ugyanakkor mégis itt a végén mégiscsak megjelenik itt a szomorúság és a magányosság ezzel az özvegyemberrel, tehát ez csak azt támasztja alá, amit az előbb mondtam, hogy ő úgy érzi, hogy ez a kapcsolat ez egy szenvedélyes, felszínes, jó kis kapcsolódás, és ennyi. De valójában ez a tudatalatti, gondolati szinten azért ő valóban tudja azt, hogy ez ettől sokkal több. És akkor megnézzük a nő részéről, hogy mit jelent itt a katonatiszt. Mi az a katonatiszt a női oldalon? Mit tudhatunk meg arról bővebbet?
Még kérek. És az ajándékra is kérek még. Az ő részéről az a verzió jön továbbra is, hogy ez nem egy élő kapcsolat. Már úgy értem, hogy energia szinten igen, de a találkozások és a beszélgetések szintjén nem úgy tűnik nekem, hogy egy élő kapcsolat lenne, mert egy bizonytalanság van benne, ami a nőt elszomorítja, és valahogy el is tűnt belőle ez a stabilitás ebből a kapcsolatból, és a nőben lévő félelmek, azok a legváratlanabb pillanatokban törnek elő, tehát a nő nem úgy éli meg ezt a kapcsolatot, mint a férfi. Az ő meglátása szerint ez a kapcsolat, ez jelenleg nem működik. Így összefoglalva. Jó, akkor megnézzük, hogy mit gondolnak ők egymásról. A pár, ez a lelkitársak, ők mit gondolnak most egymásról. Erre kérünk szépen lapokat. Tehát a férfi mit gondol a nőről? Lássuk, 2 kérek. Mit gondol a férfi a nőről? Mit gondol? Hogyan gondol rá? És a nő hogyan gondol a férfira? Hát amikor kiraktam a hamisságot és az állandóságot, az jött, hogy hamiskártyás, de úgy gondolom, hogy ezt a hamiskártyást úgy kell érteni, hogy lehetséges, hogy amikor ők beszéltek egymással, vagy beszélnek egymással, akkor megállapították, hogy ez ilyen nagyon furcsa kapcsolódás az övék. Talán még arról is, az is szóba került, hogy lehet, hogy ehhez másnak is köze van. Itt az állandóság lapjait most az univerzumnak, az égieknek a beleszólását is jelenti. Viszont a férfiben ez így jön le, hogy ez így nem teljesen így van, és erre mondja ő, hogy hamiskártyás. Tehát a nővel kapcsolatosan úgy gondolja, hogy a nő a kettejük között lévő hatalmas kémiát, vagy bármilyen szikrát, ami közöttük van, azt ilyen égben köttetettnek minősíti, és a férfi ezzel nem ért egyet. Ez a lényeg benne, hogy ő ezzel nem ért egyet. De akkor lássuk, hogy mit tudhatunk meg itt a hamisságról. Milyen plusz információ érkezik hozzá. Még egyet. És akkor az állandóságra is kérek egyet, vagy 2, majd meglátjuk. Igen, tehát, hogy ők nem beszélnek. Ez itt most megint megerősítésre került, hogy ők jelenleg akadozik köztük a kommunikáció,
Viszont a férfi szeretné, hogyha újra lenne közöttük ilyen felszínes örömök, amit itt az előbb is mutattak a lapok, de jelenleg úgy tűnik, hogy a környezeti tényezők, emberek vagy közöttük lévő távolság, fizikai távolság, vagy társadalmi távolság, az most akadályként ott van közöttük, és most ez így nem működik, de jó, szeretné a férfi. A nő részéről, amikor a férfival kapcsolatosan gondolkodik, hát ő úgy gondolja, hogy A verzió, hogy a férfinak mondjuk van egy kapcsolata, és ott van egy olyan társa, aki akadályként merül fel, illetve B verzióként az jön, hogy ő, amikor a férfira gondol, akkor ő szeretné, hogyha kettejük között lenne egy ilyen kapcsolat, ahol ő lenne ez a nő, akit itt az özvegyasszonyként jelölnek a lapok, de megkérdezzük, hogy ezekről mit tudhatunk még, úgyhogy az özvegyasszonyra kérnék szépen még pluszba, mit tudhatunk meg erről. És a házasságra is kérek. Igen, tehát amit az özvegyasszonyra kértem, az azt erősíti meg, hogy ő ezen gondolkodik, hogy a közös élet felé haladnak a dolgok, viszont a kommunikáció, amikor erről beszélnek, az nem túl vidám, és nem túl jó irányba mennek a dolgok, amikor az ő közös kapcsolatukról van szó. No, és akkor megnézzük, hogy akkor mit éreztek ezek a személyek egymás iránt. Tehát a két ember mit érez egymás iránt, és kettőt kérnék szépen arra, hogy a férfi mit érez a nő iránt. Kettőt kérek. A férfi mit érez a nő iránt? Milyen érzése van? És a nő mit érez a férfi iránt? Hát a férfi azt érzi, hogy amikor a nővel van, akkor mintha elfújták volna a szomorúságát, boldog mellette, örül az életnek, jól érzi magát, csak a jelenléte elegendő ahhoz, hogy ő jól érezze magát, és akkor megkérdezzük még, hogy mit tudhatunk meg itt a szomorúságról, azzal kapcsolatosan milyen plusz információ jön. És az utazásra is kérnék szépen. Hát azt erősítették meg a lapok, hogy a férfi sokat gondolkodik, nagyon mély gondolatai vannak, és érzései is, ebből fakadóan, hiszen a szerelem lapja jött. Tehát nagyon mélyen belül érzi, tudja, és időnként gondol is rá, hogy neki vannak ezek az érzései. Ugyanakkor pedig félelmei is vannak, és ez
ettől ő rosszul érzi magát, kellemetlenül érzi magát, mert nem akarja ő ezeket az érzéseket elfogadni, nem akarja ő ezt tudomásul venni, ő szíve szerint inkább leszeretné zárni, és más minőségbe átfordítaná ezt a benne jelentkező érzéseket, gondolatokat. Ettől vannak neki időnként fejfájós órái, de ez azért ott van benne. Tehát ez a hozzáállás, ez tipikusan az a hozzáállás, amikor ésszel mi jobban tudjuk, hogy mit szeretnénk, mint amit szeretnénk. Tehát amikor az eszünk túl domináns egy kapcsolatban. Megnézzük, hogy a nő részéről, ott ugye a hamisság és az állandóság jött ki. Ő, ugye az előbb pont a férfinál volt ez, csak fordítva a gondolatoknál, és nagyon érdekes, hogy pont tükörbe. Tehát amikor a férfi azt gondolta, hogy a nő hamiskártyás, azért, mert hogy ő egy magasabb rendű kapcsolódásnak tekinti ezt az egészet, és a nőnél érzelmek szintjén ki is jött, hogy ő egy magasabb rendű kapcsolódásnak tekinti ezt az egészet, és függetlenül attól, hogy ez látszik-e, vagy nem. Tehát a nő érzéseiben így van benne, de kérünk rá a hamisságra, hogy mit tudhatunk meg ezzel kapcsolatosan, milyen plusz információ jöhet még, vagy jön még ezzel kapcsolatban. És az állandóságra igen, tehát ez egy olyan hirtelen jött megvilágosodásszerű pillanatban jött ez a nőnek, hogy a kettejük kapcsolat, vagy érzés volt inkább, hogy a kettejük kapcsolata az egy magasabb helyen köttetett kapcsolódás, és ebben a hitében, ebben az érzésében ő eléggé kitartó, és nem olyan könnyű ettől eltántorítani, függetlenül attól, hogy mit mutatnak a körülmények, függetlenül attól, hogy ők együtt vannak-e vagy nincsenek, a nő emellett kitart, viszont azt látom, hogy a férfinál vannak érzések, a nőnél viszont hát nem nagyon látszott eddig még, hogy ő neki komoly és mély érzései lennének, vagy jól rejtegeti ezt az energiát, vagy ő neki felszínesebbek az érzései, mint a férfinak, mert a férfinál már másodszor jött ki a szerelemlapja, a férfinál jött ki a lelkész, ami a mélységeket jelenti, szóval itt úgy gondolom, hogy talán a férfit jelölő az, aki mélyebben benne van ebben a kapcsolatban. És akkor itt elmondom azt a tapasztalatomat, hogy vannak emberek, nem tudják azt, hogy így vannak, de egyszerűen nem képesek mélyebb érzésekre, vagy mély elköteleződésekre, és fogalmuk nincsen róla, azt hiszik ők valójában, hogy ők mélyen éreznek, és energiával pedig nem. És ezt meg a másik fél például érzékelheti, ha ő ilyen érzékeny típusú, és ez nagyon furcsa. Ha ez úgy érdekel benneteket, vagy ezzel kapcsolatosan
kíváncsiak vagytok, akkor én nagyon szívesen beszélek majd erről is, hogy ez hogyan működik, vagy illetve, hogy én mire jöttem rá, és miket tapasztaltam meg, és ezt hogyan tudjuk kideríteni, hogy te hova tartozol-e ehhez a típushoz, de akkor megnézzük, hogy hogyan alakul ez a kapcsolat a következőkben. Lássuk, hogy hogyan alakul a kettejük, ez a lelkitársi kapcsolat a következő 1-2 hétben, és 2 kérek a férfi részéről. Hogy az ő részéről hogyan alakul, és a nő részéről hogyan alakul, hát a férfi úgy látom visszább lép egyet, legalább, vagy inkább 2, elkezd befelé figyelni. Talán pontosan azért, ami az előbb is kijött már, hogy gondolataiban és az érzéseiben is megjelennek ezek a mély érzések, a mély lelki kötődés, pedig ő azt a látszatot kelti maga előtt is, hogy ez csak egy felszínes kapcsolat. Ugyanakkor, és itt is az jön ki, hogy marad ez a szenvedélyes része ennek a kapcsolatnak, de ő befelé kezd figyelni, és megkérdezzük azt, hogy mit tudhatunk meg még plusz információt itt az özvegyemberrel kapcsolatban. Milyen plusz információt tudunk meg az özvegyemberrel kapcsolatban? És még egyet. És a szerencsétlenségre? Hát, mint mondtam, befelé kezd figyelni magába, de itt megint kijött a vágy és a bíró, tehát ő ezt a szenvedélyes vágyakozását nem nagyon tudja legyőzni, hiába fordul önmagában, ő benne van, és nagyon egyes esetekben nagyon furcsán alakulhatnak a kommunikációk, ha lesznek köztetek, illetve azok, amit ő esetleg magában ezzel kapcsolatosan lefolytat, de itt is megint megmutatkozik a lelkésszel, hogy ő mélyen elgondolkodik ezen az egész kapcsolaton, illetve az ő hozzáállásán ehhez a lelkitárshoz. És akkor a nő részéről megnézzük azt, hogy hogyan alakul ez a kapcsolat. Hát ő nagyon örülne, ha lenne közöttük találkozás, bár most egyelőre nincs tervben, mégis örülne, hogyha mégis létrejönne, ilyen hirtelen, váratlanul, egy nagy örömteli pillanatként, és akkor lássuk, hogy mit tudhatunk meg a váratlan örömről pluszban. És akkor a látogatásról is kérek még plusz információt. Na, hát azért csak megjelentek itt is az érzelmi lapok, szóval igen. Szóval azért van itt a nő részéről is érzelem, vannak remények, ő is azt szeretné, hogyha itt felszínes kapcsolódás is lenne, és mély érzések is. És ugye az előbb azt mondtam, hogy nagyon sokszor nem tudunk róla, viszont ezt nagyon jól ki lehet deríteni, hogy mi az, ami akadályoz esetleg ebben, sőt, lehetséges, hogy az előző kapcsolatok is, amik nem jól sikerültek, az is emiatt a tudattalamban ott lévő
belső problémák, illetve legtöbb esetben hozott, örökölt problémák miatt vannak, és az nagyon jól kideríthető egyéniben, és itt ez mutatkozik, hogy lehetséges, hogy ez a hölgy, ez most egy olyan periódusába érkezik, itt ebben a következő 1-2 hétben, amikor megengedi magának, hogy érezzen. És ez nagyon érdekes, hogy tehát van egy ilyen dinamikája, legalábbis én úgy tapasztaltam, hogy akik így tudattalanul, vagy tudattalanul nem képesek energiában kisugározni az érzéseit, időnként azért mégis. Tehát olyan, mint hogyha időnként kinyitná a szíve kapuját, mondjuk. És egyébként meg bezárva tartja. És ezt nagyon nem tudatosan csinálják, akik így vannak. Viszont lehet, hogyha ezt így ránézünk és megtudjuk, akkor lehet elkezdeni vele dolgozni. Egyébként meg, hát a kudarcok sora vár. Nos, itt remélem, hogy összejön a találkozás, hiszen mind a ketten vágynak rá, hiszen mind a ketten nagyon szeretnék, és mind a kettőben vannak titkos érzések. Én kívánom, hogy mindannyiótoknak a lehető legjobban alakuljanak a dolgok. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok, megnéztétek. Köszönöm, ha lájkoljátok a videót, és ha nem vagytok feliratkozva, akkor iratkozzatok fel. Egyéniben, vagy ennek a ti életetekben a részletesebb tudakolásban kereshettek bármikor. Az elérhetőségek a leírásban vannak, és mindannyiótoknak még egyszer minden jót kívánok. Sziasztok!